elöljáróban annyit, hogy Szendrei László 1922-től 1934-ig volt Dorogmán református lelkész. Nagyon sok novellája, regénye és verses kötete jelent meg. Nagyon sok novellájában, főleg a novellákban említi Dorogmát. Egyik ilyen novelláját szeretném felolvasni, ami bemutatja az 1920-as, 30-as években élt dorogmai embert. Szendrei László, Dorogma. Dorogma kis magyar falu a Tisza partján, valahol Dél-Borsodban, hogy a most annyira divatos szólásmondás szerint jelöljen meg a fekvését. Ha valaki Csárt felől közelíti meg, akkor 22 kilométer az állomástól, és ebben a tényben már benne van az is, hogy Dorogma kieshely. Mert kiesik az emberek útjából. Hát bizony nem valami forgalmas vidék az. Ha az ember észak felől megy a nyári úton, ahogy Csárból kiér, irdatlan pusztaságot lát maga előtt. És a pusztaságon sehol egy fa, sehol egy bokor, csak a kútágasok meredeznek az égnek a Kopás-híd felett. És a látóhatár széléről egy-egy torony sudara integet. Délről és keletről a Tisza, nyugatról Gelej, Nagymihály keresztes szegélyezik a síkot, melyet Ároktőtől délnyugat irányba húzódva ketté hasít a Csörsz király árka. Magyarok laknak itt 1000 esztendő óta, hiszen megvan írva a Béla király névtelen jegyzőjének krónikájában, hogy amikor Árpád fejedelem a hajdúság elfoglalására elküldötte a Bükkaló, Tas és Szabolcs vezéreket, azok a drugmai réven keltek át a Tiszán, és úgy vágtak neki a Hortobágy kietlen sítjának. Rév volt már akkor is Dorogmán, és a rév mellett falu, és a faluban az elődei éltek annak a 1,5 ezernyi ízes beszédű, magyar szívű népnek, akik ma lakják ezt a délborsodi falut. Én előttem azonban Dorogma nem a révjéről nevezetes, bár igen sokszor átmentem rajta, hanem arról, hogy 12 esztendeig voltam én ott pap, vagyis református lelkész, ahogy hivatalosan illik ezt mondani. Bizony 12 év. Még ma is emlékszem, amikor a tiszanánai fejedelmi kápláni állapotból utat vettem a dorogmai parókia felé, és a miskolci állomáson találkoztam a mostani keresztkomámmal, Fekes Gyulával, akivel 1 évvel ezelőtt együtt szolgáltuk Átányt. Ő segédjegyző volt ott, én meg káplán, és aztán beszélgetni kezdtünk, de csak úgy Fokhegyről, mert nem igen szívelgettük egymást. Főjegyző úr, hová megy? Kérdeztem meg én a segédurat. Csát felé vetette oda Gyula a szót, és aztán ő is megkérdezte a nyavajás káplántól. Hát, nagy tiszteletűséget, hová utazik? Később aztán kisült, hogy mind a ketten Dorogmára megyünk. Ő jegyzőnek, én meg papnak. Még aztán az is kisült, hogy bajok várnak ott mind a kettőnkre, mert 1922-t írván Dorogmára távol esett a világtól, még csak most ért le a háború utáni megrázkódtatások szele. De azért mi nekivágtunk az útnak bízón és fiatalos tűzzel. Hideg téli nap volt, mikor elindultunk. A téli úton mentünk, amelyik 4 óra hosszan tartott. Jegen, fagyon átvitt az út, és a félvidéki, sűrű faluhoz szokott idegzetünk alig bírta kivárni Csártól az első falut, Ároktőt. De hol volt még Dorogma? Csörsz királynak ettől a náddal fedett fővárosától. Hát csak mentünk, mendegéltünk, rossz, göröngyös úton, ahogy Ároktőből kifordultunk, 2 oldalt az út mellett mindenütt vízfény lett. Ez a Tisza? Kérdeztük Gönci uramat, akit a község küldött előnkbe fuharba. Az, bólintott ő szűkszavúan, és hajtott tovább. Hát itt folyik? Folyni, amott folyik, mutatott el a láthatár felé, és elmosolyodott egy kicsinyék. Hát akkor mit keresi? Hát most itt legel. Vetette oda furcsán, és meglegyintette a lovakat. A főjegyző úr és a nagy tiszteletű úr összenéztek. Nem tudtak még ők akkor semmit a tavaszi árvízről, az ődárjáról, meg az őszi áradásról, és sehogy sem értették azt, hogy a Tisza ott legel. De nem baj, megtanulták később. Mikor már a falu alá értünk, Gönci uram egy nagy víztükörre mutatott. Az ott a pap földje.
Hogy erre a főjegyző úr nevetni kezdett, hát Gönci uram kivágta a karját kicsit messzebbre is. A jegyzőjé meg amott van. Amott éppen akkor szállt le egy csapat vadliba, nagy gágogással, mint aki körülnek, hogy a hosszú utazás után végre jó vizet találtak. Akkor aztán mind a ketten nevettünk a rázós kocsin ülve, és ahogy nevettünk, az én szívemre rászállt valami mélységesen nagy és mélységesen fájó nehéz szomorúság. Hol itt a falu, és hol itt az út? Hol itt a jövő, és hol itt a cél? Fejem fölött búsvarjagdala zendül, és előttem minden betakaraté. Bevallom, ez volt az egyetlen szomorúság, melyet Dorogmán 12 év alatt a szívemig éreztem. Mert másnap aztán kitárult a falu, és kitárultak a szívek. Jöttek az emberek, és jött velük az élet a kis papiházba. Derülten vagy borúsan, már hogy a sor hozta, de mindig színesen, ízesen, és mindig a jóság arany ruhájában. Az első vendégem Pap István volt a kúrátor. Szálfa magyar, akkora bajusszal, mint 2 varjúszár. Hogy a vizet mondtam néki, megvakarta a jobb kezével a bal állát, és legyintett. A kormány! István bácsi ellenzéki volt, úgy vélem ma is az, mert igen keményen állt benne a lélek. Azután Sós bátyám jött. A legjobb ember, akit valaha is láttam. Mindig dolgozott, mindenkin segített, és mindig jó kedve volt. Azt mondja egyszer is, tisztelendő úr, tudja, hogy miért van a kálvinista tornyon kakas? Na miért? Kényelemből. Hát hogy kényelemből? Mert ha tyúk volna, akkor valakinek minden reggel fel kellene menni megnézni, hogy tojós-e. Így Sós bátyám. Aztán én mentem el kosztot keresni a faluba. Gönci bíróné asszonyomnál találtam terített asztalt. Akkor is, máskor is, én is, más is. Mert Gönci bíróné asszonyomnál mindig fel volt terítve egy tányér, valaki olyannak, akinek másütt nem terítettek. De Dorogmán szerették a vendéget másütt is. Mihály, József, Lídia, Sára, Eszter, olyan névnapok voltak, amelyeket mindig megünnepeltünk. Egy kis barátkozással, géplés, szüret. Lapostyán Józsi bácsinál sohasem ment el vigasság nélkül, és néha, hogyha cigány is vetődött, csendesen eldalolgattuk. Kérik a szűrömet bundáért, szőkeszeretőmet barnáért. Nem adom a szűrömet bundáért, szőkeszeretőmet barnáért. Valahogy benne volt ebben a nótában, hogy úgy van jól, ahogy van. Jó Dorogmán lakni. De jó is volt. Mikor megházasodtam, az egész falu örült. Mikor gyermekünk született, mindenki dajkálta. Hogy a feleségem feküdt, az egész falu enni hordott nekünk. A sok Eszter néni, Lídi néni, bíróné, kurátorné asszony, mind nekünk sütött, főzött. És szegény Gönci Lídi néni még egy fazék toroskáposztát is hozott egyszer a gyermekágyasnak, mert tudta, hogy szeretjük a toroskáposztát. De hát ki tudná őket felsorolni, mind-mind. És amilyen volt a népe, olyan volt a határa is ennek a falunak. Nyílt, derűs, barátságos. De sokat végigmentem a rétjeim puskával, kutyával. Ilyenkor a nádasai zúgtak, bokrai susogtak, és az erdőcskei aranylevelekkel üzentek nekem. A baglyok bölcs tanácsokat adtak, és a Tisza felett csapongó sirályok fehér szárnya olyan volt, mint az angyali üdvözlet. Galászos térségein 100-szor elandalodtam, és a Tisza csobogása 1000-szer kibeszélte a lelkemből, ha valami fájt. Berkek és ligetek voltak ott a tanyám, darvak és felhők a postársaim. Selyemrétek a sétaterem, és a mély árnyékú erdők rejtegettek, ha magam akartam lenni. Jó volt a dorogmai nép. Áldott volt a dorogmai határ, ott voltam fiatal. Köszönöm szépen. Nehéz megszólalni ilyenkor, valahogy az 1920-as, 30-as évek Dorogmáját hallgatva, hogy milyen volt. Még ezt nem hallottam Szendrei Lászlónak ezt a novelláját, de fogok olvasni most már a műveiből. Én ugyanerre ismerek most Tisza-Dorogmára. A Tisza-Dorogmai emberek még mindig ugyanilyenek, ugyanolyan nyílt szívűek, és ugyanolyan vendégszeretőek, mint voltak ezek szerint az 1920-as, 30-as években. És azt mondom, hogy jó itt élni. Szerintem aki lejön ide Tisza-Dorogmára,
főleg ha ide is születik, akkor szerintem a szíve az mindig is itt marad, még hogyha valahogy az élet el is sodorja innen, és a megélhetését és a boldogulását nem Tiszadorogmán találja meg, hanem az országban bárhol, vagy a nagyvilágban bárhol, de nem hiszem el, hogy a szívébe nem marad mindig Tiszadorogmai. Nyilván ennek megvan a maga oka, ennek a településnek megvan a maga kis bája, én nagyon-nagyon szeretem, és nem találkoztam még olyan emberrel, aki tiszadorogmai születésű, és ne ugyanezt mondta volna el. Még hogyha el is került innen, akkor is szívesen jönnek vissza ezek az emberek. Én azt mondom, hogy őrizzük meg ilyennek ezt a települést, és őrizzük meg szívünkbe ugyanazt a szellemiségét, mint amit Szendrei László mondott, hogy maradjunk ilyen vendégszeretőek, ilyen békés, csendes, kis nyugodt kis település. És én ezért ígérem, hogy mindent meg fogok tenni, amit csak tőlem telhető. A következő programunk a Mezőkövesdi Líra Zeneiskola tanárának Púrózenekara és a Twister Majorette csoport. Őket várjuk, azt ígérték, hogy 5 órára itt lesznek, de még nem látom őket, úgyhogy addig egy kis beszélgetéssel, akik esetleg éhesek és még nem ebédeltek, vagy nem ettek a dorogmai öregből, akkor jöjjenek fel a kultúrba, és addig megvendégeljük őket. És utána folytatjuk, ahogy megjöttek a kövesdiek, utána folytatjuk a programot. Jó? Köszönöm szépen!